Sziasztok, én itt Félvég, és ebben a videóban most a Poppy Playtime-ra a Chapter 3-ra fogunk reagálni, meg kijött a trailerre. Ugye annyit már előre leszögezek, hogy annyira nem tudom ezt a játékot, annyira nem követem a játékot, de annyit tudok, hogy sok ember szereti, meg hogy olyasmi, mint a FNAF, stb. De olyan sokat nem tudok. Így tudom, hogy az első részéből azért tudok egy-két pár dolgot, a másik részben annyira nem sokat, de itt jön a Chapter 3, és azért én megnézem a trailert egy videóban. Na akkor most vágjunk bele, annyira majd lejön, hogy mi lesz, meg majd akkor rákeresek, ha már ennyire videót akartam csinálni róla, akkor már rákeresek, hogy mi a maga a második rész, nem mi a történet, hogy mi lett a második rész vége, hogy a végén mi történt a második részben, hogy jobban tudjam, mi fog történni a Chapter 3-ba, és majd arról is fogok csinálni egy videót, hogy a Chapter 2 végén mi történt, és hogyan fog keletkezni ez a Chapter 3. Na akkor kezdhetjük is a videót. Every day. When you are down and out, you need a frown and pout. SMILE. 1995 11 óra, igen. Aha, de gondolom ezek ilyen nem tudom, hogy annyira nagyon fontosak, szerintem annyira nem. The following message is for all Playtime Company employees. Ez ilyen új pálya. Ennyit tudok, ez fix új pálya. Jó, ugye ez már egyből gameplay, hát ez már egyből gameplayt mutatott a fejlesztők. Itt már rendes gameplay ment. Az jó. Itt vannak plüssök, igen. That thing, Catnip. The prototype is his god. Ez is támadni fog szerintem. Vagyis nagyon úgy néz ki, mintha valamiből össze lenne rakva. Szerintem ez is támadni fog amúgy. Szerintem. This is what he does to Harry. Na ez amúgy nem tudom micsoda. Vagy hogy ki. Na ezt amúgy nem tudom. Olyan, mintha nyuszi lenne így a füleimet, de szerintem az vagy... szerintem ez nem fül. De ha az, akkor nem tudom mi ez. De gondolom amúgy, akik játszottak a második része, azt gondolom tudják amúgy. What's happening down here is bigger than all of us. I need you. So we can get revenge on those monsters who tortured. Ezek voltak a puzzle-ök. Meg van új kéz is. Meg ez ilyen puzzle volt. Ugye az első részből is lehetett tudni, hogy vannak ilyen puzzle-ök. Ugye a második részből amúgy semmit nem tudok a második részből amúgy. You tortured us. We're coming. Just hold on. Prototype has to die. For this. For everything. Amúgy így leszögezném, hogy ha a Chapter 3-ban ilyen sok dolog történik, akkor szerintetek lesz Chapter 4 amúgy? Mert így ennyi dolog történik, akkor még van annyi ötletük amúgy a fejlesztőknek, hogy csináljanak amúgy Chapter 4-et. Mert szerintem ebből lehet még Chapter 5-öt is csinálni, csak mondjuk itt Chaptereknek nevezi, de ez végül a harmadik játékok amúgy a cégnek, akik csinálják a Poppy Playtime-ot, de amúgy nem rossz az intro. Majd jobban rákeresek amúgy a játékra, mert szerintem ez is jó játék, mert azért elég sok ember szereti, és elég sok ember játszik a Poppy Playtime-mal amúgy. Főleg úgy, hogy már harmadik része van, és amúgy sok ember azt mondja, így, hogy néztem egy pár embert, így sokan így random feldobott ilyen reagálós videót, hogy reagálnak ők is erre, és sokan azt mondnak, hogy jó a játék.
hogy vannak olyan emberek, akik nem játszottak az első 2 részével, azt sem tudja mi az a játék, de a 3. rész miatt viszont játszani fognak vele. Na, akkor szerintem ennyi lett volna amúgy a videó, iratkozzatok fel, nyomjátok be a csengőt, lájkoljatok minden, és legyen meg az 550 feliratkozó, mert ugye ezt tettem ki célul, hogy legyen meg az 550 feliratkozó, és pénteken nagy bejelentés lesz, majd nézzétek meg azt a videót is, mert ez csütörtökön fog kikerülni, azóta tegnap csináltam már egy gameplayt, ugye tegnap már kiraktam egy gameplay videót, holnap nagy bejelentés lesz, na akkor sziasztok, én itt Feri voltam.